És azt hiszem, egy olyan előadó következik, aki nagyon-nagyon ritkán jön Európába, és mint látjátok, nagyon kevés előadást tart, csak azoknak, akikkel úgy dönt, hogy megérdemlik, hogy eljöjjön, és amikor majd kijön a színpadra, én azt szeretném kérni, hogy azt, hogy eljött ide a Foreverhez Magyarországra, ezt nagyon-nagyon köszönjétek meg neki. Tegnapi nap érdekes és informatív előadásával zárult a Gyémánt Holiday Rally, ma pedig az ő élőadásával indul rendezvényünk második és egyben utolsó napja. Előadásában a 21. századi online és neuromarketing világába kaluzol el ismét bennünket, melynek köszönhetően még többet tudhatunk meg az agyi működés és a marketing tevékenységek közötti kapcsolatról. Saját kutatásaiba is betekintést enged, valamint olyan online praktikákat is megoszt velünk, amelyek nagy hasznunkra lehetnek Forever hálózatunk építése közben. Nos hát, köszönjük szépen az építő kritikákat, amiket tegnap küldtetek nekem, SMS-ben és más egyéb formában, hogy te Miki, hát egy ilyen előadást miért a rendezvény, miért a szemináriumnap végére kell tenni, amikor már mindenki elfáradt. Hát ez egy olyan előadás volt, amire nagyon oda kell figyelni, és sokat kell jegyzetelni. És mi már elfáradtunk. Hát kérem tisztelettel, önök kérték, mi teljesítjük, ugye? Takács Marika után szabadon. A ti kérésetekre a mai nap első előadója lesz, a tegnapi záró előadó, hogy még friss elmével, kipihenten tudjatok koncentrálni. Hát ez szangvinikusoknak tudom nagyon nehezen megy, mert tegnap az első 5 percben, Sándor, én is úgy elvesztettem a fonalat, hogy az előadás végéig győztem keresni a végét, hogy hol van, hogy megtaláljam, hogy fel tudjam venni. Úgyhogy figyeljünk, és fogadjuk hatalmas nagy szeretettel, természetesen magyar hangját, Vodola Márkot, hiszen nélküle nem értenénk sokan az angol nyelvű előadást. Hatalmas nagy tapssal fogadjuk a színpadon Roger Dooley-t! Did everybody enjoy the band last night? Remélem mindenki élvezte a tegnapi koncertet. Yes. You know, I've opened conferences and I've closed conferences, but I don't think I have ever been the opening act for a rock band, so that was very different. Nyitottam és zártam is már konferenciákat, de nem emlékszem arra, hogy valaha is előzenekarként szolgáltam volna egy rockzenekar előtt, úgyhogy ez újszerű élmény volt számomra mindenképp. So, as I promised yesterday, today I'm going to try and give you a kit of tools to make you better at persuasion in your everyday business. Ahogy a tegnapi napon ígértem, a mai napon egyfajta eszközládával szolgálnék a számotokra, amelynek segítségével nagyobb meggyőző erőre tehettek majd szert. And to begin with, we're going to talk about a model that I created called the persuasion slide. Elsőként egy olyan modellt taglalnék, amely egyébként az én találmányom, és ez nem más, mint az úgynevezett meggyőzés csúszda, a meggyőzés csúszdája. And what we'll do is use the model of a simple playground slide to incorporate persuasion psychology into your sales efforts. Egy gyermekjátékhoz, a játszótereken rendszeresített gyerek csúszdákhoz fordulnék most a hasonlat erejével, és ezzel kívánom majd szemléltetni azt, hogy hogyan tudjuk a meggyőzés pszichológiáját alkalmazni a mindennapi tevékenységünk, üzletvitelünk során. And there are only 4 components in this simple model. A modell pusztán 4 komponensből áll. And every element has a conscious component and a non-conscious component. Minden elemnek van egy tudatos és egy tudattalan részeleme. And the first element is gravity.
Gravity is what makes slides work. Az első elem nem más, mint a gravitáció. Ahogy bizonyára tudjátok, a gravitáció elvén működik minden csúszda. And in this model, it represents your customers' initial motivation, their needs, their goals, their wants. Ebben a modellben egyébként a gravitáció az ügyfeleitek kezdeti motivációját szemlélteti, illetve a szükségleteiket, hogy mit szeretnének elérni, illetve a célkitűzéseiket. And some of these may be goals and needs that they can are conscious and they can describe. Other times they may be non-conscious and they're real, but they may not be able to express them. Ezek természetesen lehetnek tudatos célkitűzések, illetve tudatos szükségletek, amelyeket könnyűszerrel fel is vázolnak az ügyfeleitek, el tudnak magyarázni, elmondják nektek. Ugyanakkor lehetnek tudattalanok is, amelyeket nem képesek ilyen természetes módon kifejteni. And all too often in a sales effort, we focus on what we need the customer to do. We're saying, do this for us, and that does not work because it's not aligned with gravity. You are fighting gravity in that case. Sajnálatos módon az értékesítési tevékenység során túlságosan sok alkalommal koncentrálunk arra, hogy mit várunk el mi az ügyfelektől. Mire kérjük meg őket? Tegyétek meg ezt nekünk, mondjuk nekik, holott ez sehova sem vezet, ez egy természetellenes folyamat, gyakorlatilag olyan, mint hogyha gravitáció ellen küzdenénk. Instead, it's important to work with gravity and show how you can help the customer meet their needs. Ehelyett rendkívül fontos az, hogy a gravitációval együttműködve mi mutassunk rá az ügyfeleink számára, hogy hogyan tudunk mi az ő segítségükre sietni. And here's one example from Ramit Sethi. He's both a very successful internet marketer and also has a lot of training in behavioral psychology. Egy kiváló példával támasztanám ezt alá, amely Ramit Sethi példája. Az úriember egyébként egy kiváló marketing szakember, internetes marketing szakember, illetve a magatartás pszichológiával is foglalkozik. His website is iwillteachyoutoberich.com, and it's geared to people who want to have more money in their lives. A weboldalának a neve az iwillteachyoutoberich.com, azaz megtanítalak, hogyan legyél gazdag.com. Gyakorlatilag arra appellál, hogy az emberek pénzt szeretnének keresni. And the claims that he makes with his messaging are kind of extreme. He says that he can show you how to make $10,000 in 10 minutes or to make $1,000 a month in your spare time. Túlzó állításokat tesz a honlapján, például olyanokat állít, hogy megtanítalak arra, hogy hogyan keressél 10 perc alatt $10,000, vagy hogy a szabadidődben hogyan tehetsz szert extra $1,000 bevételre havonta. And even though these claims are perhaps not very believable, they are 100% aligned with the gravity of the people coming to his website who are there because they want more money. És ha bár elég hihetetlennek tűnnek ezek a valamelyes túlzó állítások, teljes mértékben összhangban vannak az odalátogató személyek által képviselt gravitációval. Hiszen ezek az emberek, akik a honlapot meglátogatják, meg szeretnének gazdagodni. So in each case, you'll have to figure out what your customers' gravity is. Do they want better health? Do they want more income? Do they want social interaction? Minden egyes alkalommal tehát rá kell jönnötök, hogy mi a ti ügyfeleitek által képviselt gravitáció. Mi motiválja őket, mit szeretnének elérni. Egészségesebbek akarnak lenni, nagyobb bevételre, jövedelemre kívánnak szert tenni, esetleg pusztán növelni kívánják a társadalmi interakcióikat? The second element of the slide is the nudge. That is when a mom or dad gives the child a little push at the top of the slide and gets them moving down the slide. A második eleme a csúszdának nem más, mint a bökés eleme. Ez alatt azt értem, hogy élhetünk ezzel a hasonlattal, amikor a felnőtt apuka vagy anyuka enyhén meglöki a gyermeket, hogy az lecsúszson a csúszdán. In our case, it means getting your customers' attention and beginning the motivation process. A mi esetünkben azonban ez nem más, mint az ügyfél figyelmének a felkeltése, hogy a kezdeti motivációt tovább növeljük. A nudge can take many forms. It could be a telephone call, an email, a pop-up advertisement, a banner ad on a website. Many different kinds of nudges.
Nagyon sokféle alakot ölthet ez a fajta bökés a mi szempontunkból. Lehet egy telefonhívás, egy e-mail, esetleg egy felugró ablak egy weboldalon, vagy egy banner jellegű hirdetés. One thing, every website wants you to sign up for their mailing list. And this is an example of a bad nudge. Their only nudge to subscribe is that tiny little envelope icon that most people won't see, and even those people who do see it won't have any idea what it means. Általában minden weboldalnak az a célja, hogy minél többen feliratkozzanak a hírleveleikre, tehát minél többen olvassák azt a weboldalt. Itt most egy nagyon rossz példával kívánom szemléltetni ezt a lökést, ugyanis az egyetlen lökés, amely itt megjelenik a levelező listára történő feliratkozásra való felhívás szempontjából, az az apró kis ikon, ez a boríték, amiről általában az emberek nem is tudják, mi az már azok, akik észreveszik, mert a legtöbben nem is látják. Compare that to my friend Chris Brogan, a successful internet marketer who devotes 1/3 of every page on his website to his nudge to subscribe. Hasonlítsuk ezt össze Chris Brogan barátom által vezetett weboldallal, aki minden egyes oldalának 1/3 szenteli ennek a bökésnek, amelyben felhívja az emberek figyelmét arra, hogy lehetőségük van feliratkozni a hírlevélre. And he has his photo there to attract your attention, and his headline, his message begins with "you want." So he's 100% aligned with the gravity of his visitors, who are entrepreneurs trying to make their business more successful. Ott található a fényképe ebben a bökésben, illetve az üzenete is ott található, amely a te szóval kezdődik, ugye, hogy te szeretnéd, hogy növekedjen az üzleted. Tehát látható, hogy 100%-ban összhangban áll az odalátogató személyek által képviselt gravitációval. And just in case the first nudge isn't effective, within a few seconds there will be a pop-up ad with another nudge to subscribe, and again showing how Chris will help you, the entrepreneur, be more successful. És arra az esetre, ha az első bökés nem lett volna sikeres, perceken belül egy felugró hirdetés formájában egy újabb bökés jelenik meg a weboldalon, amelyben ismételten felhívja a figyelmet Chris arra, hogy hogyan tud segíteni az odalátogató leendő ügyfeleknek. The key element of the nudge is that it has to be seen or otherwise experienced, and it has to begin the motivation process. A bökés kulcseleme az, hogy látható kell legyen, vagy másféle érzékszerv útján feldolgozható, annak érdekében, hogy elindítsa az egész folyamatot. Because a nudge with no motivation is ineffective. Ugyanis a motiváció nélküli bökés teljes mértékben hatástalan. LinkedIn, the social website for business people, is very effective at nudging you by putting your picture in other people's advertisements. A LinkedIn nevű közösségi oldal, ugye üzleti közösségi oldal rendkívül sikeres a bökés végrehajtásában oly módon, hogy mások hirdetéseibe a saját fényképünket helyezi be. But in this case, even though I looked at the ad because it had my photo in it, their messaging was, "You might like to follow Comcast Business." There's no motivation, no reason to do anything at all for me. De meg kell mondjam, ebben az esetben, ha bár rátekintettem a hirdetésre, hiszen ott szerepelt a fényképem, gyakorlatilag semmilyen üzenetet nem képviselt számomra. Annyi állt csak ott, hogy Roger, talán meg szeretnéd látogatni a Comcast Business nevű oldalt. Azt sem tudom, kik ők, nem jelent számomra semmit az egész. So, in my case, even though it got my attention, I looked at it, it was ineffective. I did not click anything. Tehát ebben az esetben, ha bár felkeltette a figyelmemet, hatástalannak bizonyult, hiszen nem kattintottam rá. Now, the next element of the slide is the angle of the slide. We all know that a slide with a more steep angle will work better. A csúszda következő eleme a szög, a dőlésszög. Mindannyian tudjuk, hogy minél meredekebb a csúszda, annál gyorsabban csúszunk le rajta. And in this model, the angle is the motivation that you provide when you interact with your customer. És a mi hasonlatunkban ez a dőlésszög nem más, mint az általunk az ügyfél számára felkínált motiváció, amikor interakcióba lépünk az ügyféllel.
And again, there are conscious and non-conscious elements. Conscious motivators are things like the features of your product, the benefits to the customer, prices, specifications, and so on. Ez is természetesen, ahogy már korábban megszokott, áll tudatos és nem tudatos elemekből. A tudatos motivátorok között sorolhatnánk föl esetleg a termék vagy a szolgáltatás jellemzőit, előnyeit, az árát, és így tovább. Non-conscious motivators are using emotion, using psychology, and using cognitive biases that some people call brain bugs. A nem tudatos motivátorok azonban már az érzelmekre hagyatkoznak, illetve a pszichológiát használják föl, illetve előkerülnek ebben az esetben már olyan kognitív előítéletek is, amelyeket egyes emberek talán agyrigolyaként ismerhetnek. And normally it's important to include both when you're interacting with a customer, both conscious motivators and non-conscious motivators. Az ügyféllel történő interakció során érdemes mind a kettőt tekintetbe venni, mind a két típust felhasználni, tehát mind a tudatos, mind pedig a nem tudatos motivátorokat. Now, conscious motivators are often things like the benefits of your product, its features, whether there's a guarantee, and so on. A tudatos motivátorok lehetnek például a termék által kínált előnyök, azoknak valamilyen kimagasló jellemzője, vagy akár egyfajta garancia is, amelyet felkínálhatunk mellé. Gifts and discounts are very common. On websites, you'll often see a free ebook, and many companies offer discounts to get you to order. Ilyesmi lehet még akár az ajándék, vagy az árengedmény. Nagyon sok weboldalon látjuk azt, hogy mondjuk egy ingyen e-könyvet kínálnak fel, amennyiben megvásárolunk egy bizonyos terméket, de sok esetben megjelenik az egyszerű leárazás is. In the retail industry, discounts and sales are very heavily used. A kiskereskedelmi ágazatban a leárazások és a kiárusítások rendkívül fontos szerepet töltenek be. One company, JCPenney, a few years ago tried to stop the, they thought, crazy practice of assigning very high prices and then reducing them on sales every week. Az egyik társaság, a JCPenney nevű társaság úgy döntött egyszer pár éve, hogy felhagyja szerintük őrült gyakorlattal, miszerint túlárazzák a termékeket az év túlnyomó részében, majd pedig hirtelen leárazzák azokat annak érdekében, hogy előmozdítsák az áruforgalmat és az árbevételt növeljék. And they brought in a new CEO from Apple who said, we will have simply everyday low pricing. We'll continue to advertise, but we won't have sales every week. Az Apple nevű cégtől hoztak be egyébként egy új ügyvezető igazgatót, aki azt találta ki, hogy folyamatosan alacsony árakkal működjön inkább a társaság, és ne legyenek heti leárazások, kiárusítások. And what happened with JCPenney sales? Their revenue dropped so rapidly that within 1 year they were in danger of going bankrupt. Mi történt az ő esetükben az értékesítés szempontjából? Nos, a bevétel hihetetlen mélyrepülést mutatott, és gyakorlatilag egy éven belül a csőd szélére jutott a társaság. And the problem was, they were continuing to nudge their customers by sending them weekly advertisements, but without the discounts that all their competitors were offering, they did not have enough motivation to get their customers into the stores. A probléma abban rejlett, hogy továbbra is bökötték úgymond az ügyfeleiket, hiszen heti jelleggel küldtek számukra hirdetőújságokat, különböző reklámanyagokat, azonban elmaradt a motiváció, hiszen nem jelentek meg azok a leárazások, amelyek a versenytársaknál igen. So what happened? They fired that CEO, brought in a new CEO, and now they are back to 100% of the time sales, sales, sales. Mi történt tehát? Kirúgták az ügyvezetőt, új ügyvezetőt hívtak be, és most visszatértek ahhoz a gyakorlathoz, hogy gyakorlatilag az idő 100%-ában mindig valamiféle kiárusítás, leárazás található az üzletben. The problem with using these kinds of tools to motivate your customer is that they're expensive. A probléma ezekkel az eszközökkel, illetve ezen eszközök használatával az, hogy drágák. You can always sell more if you give people free stuff, if you give them discounts, or if you add features to your product.
but it costs money. Csak akkor értékesíthetünk több árucikket ezen módszerek használatával az ügyfelek számára, amennyiben biztosítunk is számukra valamit. Tehát ingyen ajándékot adunk, vagy leárazzuk a terméket, vagy egy újabb jellemzőt teszünk ahhoz. Non-conscious motivators, on the other hand, usually are free, they don't cost anything, and often they're even more effective than conscious motivators. A nem tudatos motivátorok ezzel szemben gyakorlatilag ingyenesek, és általában sokkal hatékonyabbak is, mint a tudatos motivátorok. Now we think of Amazon as being a very sort of rational, logical, conscious type of marketer. They have lots of stuff on their pages, lots of text and numbers, but just in this one small page, we see many non-conscious motivators at use. We have social proof in the form of reviews, numbers of reviews and stars. Az Amazon nevű honlap esetében ugye az jut először eszünkbe, hogy egy rendkívül racionális, gondolatirányított társaságról van szó, hiszen ha rátekintünk a honlapjára, akkor rengeteg adatot, írás, számokat olvashatunk ott. Azonban ebben a kis kiragadott példában is számtalan, tudattalan motivátor jelenik meg. Például a közösségi befolyásolás. They use free, a very powerful psychological motivator in several places, and they also use scarcity by showing that there's only a small number of the product left. Gyakran használják az ingyen kifejezést, ugye amit olvasható, hogy free, amely rendkívül erőteljes pszichológiai motiváló tényező, ugyanakkor alkalmazzák a hiány jelenségét is azáltal, hogy bemutatják, hogy az adott termékből már csak hány darab elérhető. And they hide much of the description because they don't want you to have so much information that you are forced into the difficult system two thinking that we talked about yesterday. Ugyanakkor a termékleírás nagy részét elrejtik az olvasó elől, csak kattintásra nyílik az meg, és ennek az a célja, hogy ne terheljék túl az odalátogató személyeket, és azáltal ne kényszerítsék őket abba, hogy a kényelmetlen, tegnap már említett, kettes rendszerű gondolkodásra kényszerüljenek. And finally, they use authority, one of Cialdini's other 6 principles, where just out of view on the page here, they have reviews and comments from other best-selling authors and industry experts. Ugyanakkor a tekintélyt is alkalmazzák, amely Cialdini professzor egy másik kedvenc tárgya, azáltal, hogy véleményeket sorolnak fel, rangsorolni lehet a terméket, illetve szakértői bemutatókat, leírásokat is tartalmaz az oldal. A very different kind of non-conscious motivator is the use of stories. Teljesen más fajtája a nem tudatos motivátoroknak a történetek, a mesék alkalmazása. This advertisement is probably the most successful advertising effort in history. It ran for 30 years, almost unchanged, selling music lessons. A képen látható hirdetés, reklám talán minden idők legsikeresebb hirdetése. 30 évig szerepelt különböző médiumokban, mindenféle változtatás nélkül. Nem mást hirdetett egyébként, mint zeneórákat. And the reason that it was so effective, despite the fact that it's not attractive and there's lots of words, is because it told a story that people could relate to about a guy who could not play the piano, but then amazed his friends by playing it at a party. Dacára annak, hogy nem tűnik túl vonzónak, ráadásul méretetlen sok szöveg olvasható hirdetésen, a sikere annak volt köszönhető, hogy egy olyan történetet mesélt el, amely bevonta az olvasót, amellyel együtt tudtak érezni, hiszen egy olyan személy történetét mesélte el, aki nem tudott korábban zongorázni, majd később, miután zeneórákat vett, leült a zongora elé, és lenyűgözte barátait, ismerőseit. The reason that stories are so effective is that the human brain evolved to pay attention to stories. A történetek és a mesék azért annyira hatásos eszközök, mert az emberi agy olyan evolúciós fejlődésen esett át, amelynek során megtanult odafigyelni ezekre. Early humans were successful because each person did not have to go out and experience where there was food, where there was danger. Instead, one person could come back to the community and tell a story of where they went that day and what they encountered, and the entire community could benefit from that.
Az őskor embere azért volt annyira sikeres, és azért élte túl a viszontagságokat, mert nem volt szükség arra, hogy a törzs minden tagja kilátogasson a területéről, hogy meggyőződjön arról, hogy hol található élelmiszerforrás, hol van esetleg veszély. Elég volt, ha egy ember ment ki, majd visszatért, és elmesélte mindenkinek mindezt. Even today, when you put a person in an fMRI machine and read them a story, the motor areas of their brain light up as if they were performing the same actions that they're hearing in the story, even though they cannot move at all in this tube. De a mai napig, hogyha például egy embert egy fMRI képalkotó berendezésbe helyezünk, majd pedig felolvasunk neki egy mesét, az agynak azon motorikus mozgásért felelős területei villannak föl a képalkotó berendezésen, amelyek azokért a mozgásokért felelősek, amelyeket a történetben szereplők hajtanak végre, tehát teljes mértékben együtt érez a történetben hallottakkal az illető. An even more remarkable experiment put two people in separate fMRI machines, with the first one telling the second one a story. Scientists were amazed by what they saw. Még talán ennél is lenyűgözőbb volt az a kísérlet, amelyben két fMRI berendezést alkalmaztak, mind a kettőbe elhelyeztek egy-egy embert, és az egyikben tartózkodó a másiknak mesélt egy történetet. Within seconds of the first person starting to tell the story, the brain of the second person started blinking or activating in sequence just as the first person's was. Their brains actually synchronized within a few seconds. Az történt ugyanis a kutatók nagy rácsodálkozására, hogy másodpercekkel azt követően, hogy elkezdődött a történetmesélés, a történetet hallgató személynek azon agyterületei kezdtek felvillanni a képalkotó berendezésen, mint a történetet mesélőnek. Gyakorlatilag szinkronba került az agyműködésük. So the idea of mind control is mostly science fiction, but if you want to control somebody's mind, the best way is to tell them a story. Nyilvánvaló, hogy az akaratátvitel, mint olyan, természetesen a tudományos fantasztikum világába tartozik, azonban, hogyha valakit megkívánunk győzni valamiről, akkor a leghelyesebb módszer, ha úgy járunk el, hogy elmesélünk neki egy mesét, történetet. I imagine that many of you use testimonials when you interact with customers. You tell them about other customers who've had success. Föltételezem, hogy sokan használtok vallomásokat, kijelentéseket az értékesítési tevékenységetek során. Arra gondolok itt, hogy egy adott ügyfélnek elmesélitek, hogy egy másik ügyfél számára mit jelentett a termék, miben volt a segítségére. Testimonials are very effective. They're a form of social proof, but what's even more effective is a story testimonial. Ezek a fajta vallomások rendkívül erőteljes eszközök természetesen, és nem más ez a jelenség, mint egyfajta közösségi befolyásolás. De az egyszerű kijelentéseken alapuló vallomásoknál talán sokkal hatásosabb az, hogyha egy egész történetet mesélnek el ezek a vallomások. This company could have just said that this woman, Jessica, lost 50 kilos using their products. Ez a társaság például megelégedhetett volna azzal, hogyha egyszerűen arról számol be, hogy a képen látható hölgy, Jessica 50 kg-ot vesztett, miután elkezdte használni a cég termékeit. Instead, they tell a long story beginning with how she was overweight as a child, had problems in school, later had relationship problems, before finally using their product successfully. Ehelyett azonban amellett döntöttek, hogy egy hosszú mesét mesélnek el Jessicáról, hogy hogyan küzdött a túlsúlyossággal már korai gyerekkorában, milyen problémákhoz vezetett ez az iskolában, milyen párkapcsolati gondokkal küzdött, míg nem találkozott a cég termékeivel, amelyek megváltoztatták az életét. So if you can make your testimonials into stories, they'll have more impact and greater memorability. Ha tehát ezekből a vallomásokból egy történetet tudunk kerekíteni, az mindenképpen maximalizálja az általuk elért hatást, illetve fokozza a történetek megjegyezhetőségét is. Sometimes even very small choices that you make can have a big impact. Sok esetben előfordul, hogy a legkisebb választás is óriási hatással van ránk. This is a price, and this is a price. Az előző ábrán és ezen az ábrán is egy-egy ár volt látható. Now these prices look the same,
and they would be the same if you only had women for customers. Ezek az árak teljesen azonosnak tűnnek, és azok is lennének, ha csak női ügyfelekkel rendelkeznénk. Women, perhaps because they are smarter, are not affected by the color of the price. A nőkre, talán mert a nők okosabbak, ugyanis nincsen hatással az ár színe. But one research project showed that when men see that price in red, it appears to be about twice as large of a discount. Egy kutatás azonban rávilágított arra a jelenségre, hogy amennyiben férfiak tekintik meg ugyanazt az árat, amennyiben az pirossal volt feltüntetve, a férfiak szerint az legalább kétszeres diszkontárat jelent. Another experiment the scientists had people taste tomato soup. Egy másik kísérlet során a kutatók arra kérték a résztvevőket, hogy kóstoljanak meg egy egyszerű paradicsomlevest. Half of the subjects tasted the soup, and the sign by the soup was in this simple typewriter font. A kóstolók fele esetében egy ilyen tábla volt látható az asztalon, ezzel az egyszerű betűtípussal írták fel azt, hogy paradicsomleves. The other half tasted the same soup, but instead of a typewriter font, there was a more elegant font. A kísérletben résztvevő csoport, illetve a másik fele a csoportnak ugyanezt a paradicsomlevest kóstolta, azonban másik, sokkal elegánsabb betűtípussal volt feltüntetve a tábla. The people who saw it in the elegant font thought the soup tasted better and were twice as likely to say that they would buy the soup. Az utóbbiak, akik tehát az elegánsabb betűtípussal írt tábla mellett kóstolták a levest, az ő esetükben 64%-kal többen mondták, hogy finomabb a leves, illetve nagyon sokan mondták, hogy mindenképpen vásárolni is fognak a levesből. So I could go on and on. There are literally thousands of examples like this that you can apply in your business. All of them won't apply, but you may find the right one or two that will help you. Folytathatnám a sort, több ezer példája van egyébként az ilyen jellegű jelenségeknek, de inkább arra biztatnék mindenkit, hogy olvassa a vonatkozó szakirodalmat, és keresse meg a számára legalkalmasabbat. So I'd encourage you to read many of the great books on the topic, the blogs on the web, and so on. Rengeteg könyv jelent meg ugyanis a témában, és méretetlen számú blog is elérhető a témában az interneten. The last element of the slide, the fourth element, is friction. A csúszda utolsó, negyedik eleme a súrlódás. Probably you've seen one time or another a child get stuck partway down the slide because the slide was rusty or there were other problems. Biztos láttatok már olyat játszótéren, amikor a kisgyermek, aki csúszdázni szeretne, félúton megakad. Talán azért, mert rozsdás volt a csúszda, vagy más problémák merültek fel. In our model, friction represents difficulty, both real difficulty and imaginary difficulty. A mi esetünkben a súrlódás nem mást képvisel, mint a nehézségeket. Ezek a nehézségek lehetnek valósak, illetve elképzeltek. Real friction includes things like forms the customer has to fill out, how many steps there are in the order process, instructions that they have to read, and anything at all that causes them confusion where they're not quite sure what they're supposed to do. A valódi súrlódás alatt értjük a következőket. Ezek lehetnek például különböző formanyomtatványok, vagy kitöltendő mezők, vagy az, hogy hány lépésből áll maga a rendelési folyamat, hosszú termékleírások, utasítások a termék használatára vonatkozóan, minden olyasmi tehát, ami összezavarhatja, megzavarhatja az ügyfelet. This is an example of high friction. Az ábrán a nagyfokú súrlódásra látunk példát. I received an email inviting me to read an article, and when I clicked the link, I did not see the article, I saw this form. Kaptam egy e-mailt egy nap, amelyben arra kértek, hogy amennyiben érdekel egy cikk, olvassam el. Érdekesnek tűnt, rákattintottam, de a kattintást követően nem a cikk tárult elém, hanem a képen látható nyomtatvány. There were a dozen questions, and some of them were quite confusing, like, do you currently have a solution, where I didn't even know what kind of solution they were talking about.
Tucatnyi mezőt kellett volna kitöltenem, hogy tovább jussak, és némelyik kérdés egyébként egészen megtévesztő volt. Volt például egy olyan kérdés, hogy jelenleg rendelkezik-e ön megoldással? Csak így, hát azt sem tudtam, mire gondolnak. So I did what I think probably 99% of the people who reached this form did. I looked at it and I clicked the back button and left. I didn't need the article that badly. Azt tettem tehát, amit véleményem szerint az ide látogató személyek 99%-a tett. Ránéztem a nyomtatványra, majd úgy döntöttem, hogy mégsem érdekel a cikk, és rákattintottam a vissza gombra. Staples is the US office supply retailer who is known for their easy button. A Staples egy társaság az Egyesült Államokban, amelyik papírírószerárukkal kereskedik, és jól ismert az úgynevezett easy, azaz könnyű gombjáról. I tried to buy an ink cartridge from Staples. I put it in my shopping cart on their website, and I clicked checkout, and I was taken to this giant order form. Egy nap úgy döntöttem, hogy a Staples nevű cégtől fogok vásárolni a nyomtatómba egy új festékpatront. Bele is tettem a bevásárlókosaramba a festékpatront, majd a fizetésgombra kattintva. Sajnálatos módon ez a hihetetlen hosszúságú nyomtatványt árult elém. The reason you can't read that order form is because I had to paste together about 5 computer screens to make it fit the slide. Azért nem lehet elolvasni egyébként a dián az írást, mert olyan hosszú volt a nyomtatvány, hogy 5 screenshotból kellett összeillesztenem az egészet. So I looked at this for just a moment, scrolled up and down, and instead got in my car, drove to Office Max, their competitor, and bought the product immediately and came home. It took 20 minutes. Rátekintettem erre a nyomtatványra, föllegördítettem az egeret, majd kiléptem a programból, beültem az autómba, és elmentem az Office Max-ba a Staples versenytársához, megvásároltam a tintapatront és hazavittem. 20 percembe került. And you remember yesterday we talked about the $4 trillion abandoned in shopping carts. My ink cartridge was part of that $4 trillion. For all I know, it's still in my shopping cart at Staples. Emlékeztek még a tegnap említett $4 billió összegre? Amely ugye arról szólt, hogy ekkora összeget hagynak a kosárban az internetes vásárlók. Nos, az én festékpatronom is tovább gazdagította ezt az összeget, amennyire tudom, a mai napig ott pihen a Staples kosarában. Compare that to Amazon, the most successful online retailer by far. Hasonlítsuk ezt össze az Amazon honlapjával. Az Amazon ugye, amelyik messze a legsikeresebb online értékesítő cég. Amazon has almost eliminated friction completely by letting you look at a product and order it by pushing one little button. Az Amazon gyakorlatilag kiiktatta a súrlódást a rendszerből, hiszen ha megkívánunk vásárolni egy ott meghirdetett terméket, gyakorlatilag egy gombnyomással megtehetjük azt. They don't have an abandoned shopping cart problem because there is no shopping cart. Ők nem rendelkeznek azzal a problémával, hogy az emberek a kosárban hagynák a termékeiket, hiszen nem is rendelkeznek kosárral. The order goes straight from your brain to your finger to their warehouse and then 2 days later to your door. A rendelés ugyanis úgy történik, hogy az agyunkból az ujjunkba továbbítódik, onnan pedig az Amazon raktárépületébe, ahonnan 2 nap múlva meg is kapjuk a kívánt terméket. Now, what we've been talking about is real friction, but there's also another kind of friction that is in the mind of your customer, and it's related to the psychological concept of cognitive fluency. Eddig a valós súrlódásról volt szó. Létezik azonban egy másfajta súrlódás is, az elképzelt vagy fiktív súrlódás, amely nagyban kapcsolódik a kutatók által kognitív gördülékenységnek nevezett jelenséghez. And cognitive fluency refers to how difficult it is for your brain to process something. A kognitív gördülékenység annak a leírása, hogy mennyire nehéz az agyunk számára valaminek a feldolgozása. The psychologist Adam Alter analyzed confessions on a confession site, and that is a site where people go to anonymously confess horrible things they did to other people. Kutatók úgynevezett gyónási vagy beismerő oldalakat elemeztek. Ezek olyan oldalak, ahol az ember anonim módon leírhatja, hogy milyen szörnyűségeket tett más emberekkel korábban.
The site began with a very difficult to read design of white on black, and then they changed to an easier to read design of black on white. Ez a bizonyos oldal, amely a kutató górcsöve alá került, először egy rendkívül nehezen olvasható kinézettel rendelkezett. Ugye fekete alapon fehér betűvel szedték az oldalt. Nem sokkal később azonban megváltozott az oldal kinézete ennek az inverzére, tehát fehér alapon fekete betűkben jelent meg a szöveg. When they analyzed thousands of confessions, they found that people were much more willing to give up their deep, dark secrets when the site was easier to read. Több ezer gyónás és beismerés olvasása után azt tapasztalták a kutatók, hogy sokkal inkább hajlamosak beismerni az emberek, hogy miket követtek el a múltban, amennyiben könnyebben olvasható maga a weboldal. Another experiment had people choose between two similar phones where they looked at a photo and read a description, and only about 17% could not make a choice between the two. Egy másik kísérlet során arra kérték a résztvevőket, hogy válasszanak két rendkívül hasonló telefonkészülék között. Mind a két esetben biztosítottak fényképet a készülékről, illetve volt egy leírás is róluk, és azt tapasztalták a kutatók, hogy a résztvevők pusztán 17%-a nem tudott dönteni a kettő között. Then the scientists repeated the test with the descriptions of the phones in just a little bit harder to read font. It was an italic font, and under that condition, 40% could not decide. Ezt követően a kutatók megváltoztatták a felállást, és a leírások esetében egy sokkal nehezebben olvasható betűtípust alkalmaztak, amely eleve dőlt fajta betűtípus volt. Ezt követően azt tapasztalták, hogy a résztvevők 40%-a volt döntésképtelen a két termék között. The difficulty in reading translated into difficulty in deciding. Az olvasás nehézsége tehát a döntés nehézségévé lépett elő. In the classic experiment at the University of Minnesota, asked people how long it would take to do two very simple exercises. Volt egy másik klasszikus példája is egy nagyon hasonló kísérletnek, a Minnesotai Egyetemen hajtották ezt végre. Arra kérték a résztvevőket, és satszolják meg, hogy mennyi ideig tart egy gyakorlatsorozat végrehajtása. Half of the people saw the description of the exercises in a simple sans serif font, and the other half saw it in a slightly more difficult to read brushy font. A résztvevőket ismét két csoportra osztották, és az egyik csoport esetében a könnyebben olvasható betűtípusban biztosították számukra a gyakorlatsorozat leírását, a csoport másik fele esetében pedig a nehezebben olvasható betűtípust kapták a résztvevők. The first group estimated that it would take 8 minutes to do the exercises. Az első csoport becslése szerint 8 percig tart a gyakorlatsorozat végrehajtása. The second group estimated about 15 minutes, almost twice as long, even though the description was exactly the same. A másik csoport azonban 15 percre tette a gyakorlatsorozat végrehajtásához szükséges időt, amely majdnem a kétszerese az első csoport által megjelölt időtartamnak, pusztán azért, mert nehezebben volt olvasható a betűtípus, pedig egyébként teljesen azonos volt a két szöveg. So the takeaway from all this is that to avoid this imaginary friction, keep things very simple. Whether it's written material or other interactions with your customers, keep it as simple as possible and easy to use, easy to read. A tanulság ebből az egészből az, hogy mindenképpen minimalizálnunk kell az elképzelt, fiktív surlódás jelenségét. Ezt olyan módon érhetjük el, hogy a lehető legegyszerűbb megoldásokat választjuk. Amennyiben írásbeli anyagról van szó, választunk egyszerű betűtípust, fogalmazzunk egyszerűen, de mindenképpen könnyen emészthetővé tegyük az interakcióinkat az ügyfeleinkkel. So let's review quickly the components of the slide so you can build your own. Tekintsük át akkor tehát még egyszer a csúszda elemeit, hogy ti is megépíthessétek a sajátotokat. First, align your messaging with your customer's gravity, their wants, their needs, and so on. Először is hozzuk összhangba a csúszdánkat a gravitációval, tehát az ügyfelünk elvárásaival, szükségleteivel, kezdeti motivációival, célkitűzéseivel. Get their attention with a nudge and get them starting to move down the slide. Hívjuk fel a figyelmüket jobban mondva a kezdeti bökéssel, indítsuk el őket lefelé a csúszdán. Then maximize the angle of your slide with both conscious and non-conscious motivators.
Maximalizáljuk a csúszdánk dőlésszögét, tehát a motivációt tudatos és nem tudatos motivátorok segítségével. And non-conscious motivators almost always cost less. Meg kell ismét jegyeznem, hogy a nem tudatos motivátorok gyakorlatilag szinte minden esetben sokkal kevesebbe kerülnek. And finally, minimize friction, both real friction and imaginary friction. Végezetül pedig minimalizáljuk a súrlódást, mind a valós, mind az elképzelt fiktív súrlódást. And usually minimizing friction is the cheapest way of all. Általában egyébként a súrlódás csökkentése a legolcsóbb megoldás. So I know that most of your interaction with customers is in person, so let's look at just a few other tools you can put into your toolbox. Tisztában vagyok azzal, hogy legtöbben személyes kapcsolatot ápoltok az ügyfeleitekkel, tehát ennek fényében tekintsünk meg egyéb eszközöket is, amelyeket a szerszámos ládátokba helyezhettek. One tool is flattery, complimenting your customer. Egy ilyen eszköz a hízelgés, az ügyfelünk dicsérete. When you compliment your customer, they will like you more and they will remember more of what you tell them. Ugyanis ha megdicséred az ügyfeledet, akkor jobban fog kedvelni téged az ügyfél, és jobban is emlékszik arra, amit mondtál neki, illetve rád is jobban emlékszik. What's interesting is that studies show that even insincere flattery, even when the customer suspects that you aren't 100% genuine, it still has those positive effects. Ebben az a legérdekesebb, hogy tanulmányok rávilágítottak arra, hogy a hízelgés még akkor is működőképes, hogyha nem teljesen őszinte. Tehát, hogyha az ügyfél gyanítja, hogy nem feltétlen valós ez a fajta dicséret, akkor is ugyanazt a hatást éri el. So don't be afraid to say good things about your customers. Úgyhogy ne féljetek attól, hogy jó dolgokat mondjatok az ügyfélnek saját magáról. Now let's talk about how to turn a no into a yes. Beszéljünk most arról, hogy hogyan varázsolunk a nemből igent. In this study, scientists asked people if they would perform a simple volunteer task, spend 2 hours on a weekend teaching kids who needed help. Kutatók egy kísérlet során egy egyszerű kéréssel rukkoltak elő. Arra azt kérdezték meg a résztvevőktől, hogy hajlandóak lennének-e önkéntes munkát végezni hétvégente 2 óra erejéig, amelynek során gyermekeket oktatnak. 17% of the people said they would volunteer. Az emberek 17%-a beleegyezett ebbe, azt mondták, hogy szívesen vállalják. Then they tested another group with a second option. There could still be the 2 hours on the weekend, but now there was an option of a 10-week program where the volunteer would teach kids for 3 hours, one night a week. Aztán egy másik csoport esetében egy második opciót is bevezettek. Megmaradt ugye ez, hogy hétvégén 2 órát töltsenek a gyerekekkel, de újabb opcióként megjelent az, hogy egy 10 hetes program erejében esténként 3 órában végezzék ugyanezt az önkéntes tevékenységet. Nobody signed up for the 10-week program, but it did increase the number who signed up for the 2 hours on the weekend. A 10 hetes programban való részvétel esetében senki sem mondott igent, azonban az egész megnövelte a részvételi hajlandóságot az eredeti programban, a hétvégi programban. And finally, the scientists tried one more variation. They first asked the subjects if they would do the 10-week, 3-hour program, and of course, nobody signed up. Everybody said no. Ezt követően egy újabb variációval álltak elő a kutatók, megcserélték a sorrendet. Azt kérdezték a résztvevőktől, hogy ki lenne hajlandó részt venni a 10 hetes 3 órás programban. Mindenki nemet mondott. Then, only after they had said no to the big commitment, they asked about 2 hours on the weekend. De pusztán a nemleges választ követően tették fel a kutatók azt a kérdést, hogy hajlandóak lennének a résztvevők önkéntes munkára hétvégén 2 óra erejéig. And under that condition, 50% of the people said they would do it. So a huge increase from simply asking them outright. Ezen körülmények közepette az emberek 50%-a egyezett abba bele, hogy részt vesz az önkéntes munkában. Óriási növekedést figyelhetünk meg, tehát ahhoz képest, amikor pusztán az egyszerű kérdést tettük fel nekik.
So if you want a small commitment from your customer, you might consider asking for a big one first, even if you know they'll say no, before asking for the small commitment. Ha tehát egy apró elköteleződésre kérnénk az ügyfeleinket, érdemes talán azt megfontolni, hogy nem kérjük-e meg őket esetleg előtte egy óriási, egy sokkal nagyobb elköteleződésre, tudván tudva, hogy úgyis nemet mondanak rá, és csak ezt követően kérdezünk rá a kisebb jellegű elköteleződésre. After they say no the first time, they'll be more likely to say yes the second time. Ugyanis ha első ízben nemet mond az ügyfél, sokkal valószínűbb, hogy igent mond a második alkalommal. Now let's look at sort of the opposite of that. What happens when you ask for a small favor first? Nézzük meg most ennek a folyamatnak kvázi az ellentétjét, hogy mi történik akkor, hogyha apróbb szívességet kérünk először az ügyféltől. This is another classic Cialdini experiment where he went into a neighborhood in California and asked if people would put a very large 1 meter by 2 meter sign in their front yard to promote safe driving. Ez is Cialdininek az egyik klasszikus kísérlete. A kísérlet arról szólt, hogy egy kaliforniai lakókörzetben arra kérte az ott lakókat, illetve kérdezte meg tőlük, hogy hajlandóak lennének-e elhelyezni egy figyelemfelhívó táblát a birtokuk határában. Nagyméretű tábláról van szó, 1x2 méteres. A surprisingly large number, 17%, said they would put the big sign in. Megdöbbentően sokan igent mondtak egyébként a kérésre, 17% adta beleegyezését. Then he and his researchers went to a second neighborhood and asked them if they would put a tiny sticker in their window to promote safe driving. A kutatók ezt követően egy másik lakónegyedbe tettek látogatást, ahol az ott lakókat arról kérdezték, hogy hajlandóak lennének-e egy apró matricát elhelyezni házuk valamelyik ablakán, ahol ugyanez a figyelemfelhívás volt olvasható. In that condition, 100% of the people agreed to put the little sticker in their window. Ez esetben az emberek 100%-a adta beleegyezését. Then, 2 weeks later, he went back and asked this group of sticker people if they would put the large sign in their yard. 2 héttel később visszalátogattak ehhez a második csoporthoz, és megkérdezték őket, hogy a matricát követően hajlandóak lennének a nagyméretű táblát is elhelyezni a birtokukon. Under that condition, 76% of that second group said yes. Huge increase. Ezen körülmények közepette ez a második csoport 76%-ban adta beleegyezését a kéréshez. Óriási növekedés. And that's what Cialdini calls his principle of commitment and consistency. Ez gyakorlatilag nem más, mint az elköteleződés és a következetesség alapelve. Your brain wants to be consistent, and for the people who had the little sticker in their window for a couple of weeks, it was now consistent for them to grant the favor of the much bigger sign. Az emberi agy ugyanis a következetességre törekszik, különösen a döntései tekintetében. Tehát azok az emberek, akik korábban beleegyezésüket adták abba, hogy az apró matricát elhelyezik az ablakukban, 2 héttel később sokkal inkább beleegyeztek abba, hogy a táblát is elhelyezik, hiszen ez tűnt a következetes magatartásnak. So if you can, ask for a small favor from your customer. It could be something as simple as a cup of coffee, and then they'll be somewhat more likely to grant you a bigger favor later. Érdemes tehát az ügyfeleinktől először apróbb szívességet kérni, lehet ez akár egy csésze kávé, hisz a későbbiekben sokkal inkább hajlandóak lesznek ezt követően egy nagyobb szívességet is megtenni nekünk. Now, I hope this translates. One of the more remarkable experiments that I've seen is an experiment that's been conducted around the world, and it's a simple phrase that doubles persuasion. Világszerte végrehajtották a következő klasszikus kísérletet is több ezer ember bevonásával. És gyakorlatilag arról van szó, hogy létezik az angol nyelven 4 olyan szó, amelyik megduplázza a meggyőző erőt, a meggyőzést. It's been studied around the world with tens of thousands of subjects. Ahogy már említettem, a tanulmányt világszerte lefolytatták több ezer ember bevonásával. And what's that phrase? It's counterintuitive, but in English it's "but you are free," implying that after you ask for a favor, telling the customer that he or she is free to choose or not. Ez a 4 szó angolul a but you are free, azaz tehát mégis szabad vagy, ami gyakorlatilag arra utal, hogy a magyar fordításban is olvasható, hogy az ügyfél azt követően, amit elmondtunk neki, továbbra is ő maga választhat szabadon.
This is counterintuitive because you would expect that you would not want to tell the customer not to buy your product or to grant your favor, but in fact, this takes the pressure off them and they are more likely to agree. Talán logikátlannak tűnik, hiszen logikusan arra gondolhatnánk, hogy nem kívánjuk az ügyfél számára azt sugallni, hogy ne vegye meg a termékünket. Ugyanakkor, ha kimondjuk neki azt, hogy továbbra is ő dönt, ő választhat szabadon a vásárlás tekintetében, a nyomást vesszük le róla, és érdekes módon sokkal inkább valószínű, hogy beleegyezését adja abba, hogy megvásárolja a terméket. So let customers know they have a choice. Érdemes tehát tudatni az ügyfelükkel, hogy a választás az ő kezükben van. We're getting near the end. Can we ask everybody to stand up? This is an important point, and they'll remember it better. Kezdünk lassan az előadás végére érni, és most arra kérnék benneteket, ha megtennétek, kérlek álljatok föl, hiszen nagyon fontos dolgot szeretnék mondani, és szerintem jobban megjegyzitek, hogyha állva vagytok itt a teremben. Okay, great. And before I continue, I think that we should recognize the amazing job that Mark has done here. You've been listening to him as much as you have me, and he's really been great to work with. So. Mielőtt tovább folytatnánk, arra kérnék mindenkit, hogy ismerje el a tolmács munkáját is. Yeah. Okay. So, if you remember just one thing from today. Ha csak egy dologra emlékeztek a mai és a tegnapi nap után, change is constant and accelerating. Az legyen az, hogy a változás folyamatos és folyamatosan gyorsul. We see it in communication. Látható ez a változás a kommunikáció terén. We see it in media. A médiában. And now we have these huge megatrends of artificial intelligence, virtual reality, big data, social media. És megjelentek ezek a hatalmas megatrendek is napjainkban. A mesterséges intelligencia, a virtuális valóság, a big data, a közösségi oldalak, a mobil. But the one thing that has not changed in 50,000 years is the human brain. Egy dolog azonban változatlan maradt az elmúlt 50 000 év során, és ez nem más, mint az emberi agy. That's the period that scientists call the time of behavioral modernity. Gyakorlatilag most értünk el a magatartásbeli modernitás korszakába, ahogy a kutatók azt mondják. So, what you need to do is, if you want to be more persuasive, work with your customer's brain and how it's wired. Ha tehát meggyőzőbbek kívántok lenni, meggyőzőbbek kívánunk lenni, akkor érdemes együttműködni az ügyfél agyműködésével, azzal, ahogy az ő agya működik, ahogy az jobb szó hiány húzalozva van. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet.